Szép estét kívánok, köszöntöm a kedves nézőinket! Önök február 16-án szerda este a Tatai Körzeti Televízió napi híradóját láthatják. Tartsanak velünk mai adásunkban is! Bölcsödétől az úthálózat korszerűsítéséig tovább fejlődik Szomót község. Jövőre újabb szakaszon szerezhetnek diplomát a tatai felsőoktatás hallgatói. Robotika szakkör indult Tardoson. Megkezdődtek a személyes próbák a környei színjátszók számára. Zenés interaktív farsangi mulatságot tartottak Tatabányán. Hiánypótló és régóta várt beruházásokkal telt a tavalyi esztendő Szomódon. Megkezdődött egy kétcsoportos bölcsöde építése, a belterületi járdaszakaszok és a külterületi útszakaszok korszerűsítése, amelyeket a különböző pályázati források segítettek elő. Ezek mellett természetesen a kulturális rendezvényekből sem volt hiány. A 2021-es év megterhelő volt Szomót község önkormányzatának is, de ennek ellenére több olyan beruházás is megvalósult, amelyre már régóta várt a település. Térköves járdaszakasszal és egy új bölcsödével is bővült a falu. Az elmúlt évben a belügyminisztériumhoz adtunk be pályázatot a Alma utca térköves járda felújítására, ami sikerrel zárult, megnyertük a pénzt, és az elnyert forrásból felújítottuk az Alma utcának a töredezett betonos járdaszakaszát térkővel, illetve tavaly indult el a 200 millió forintos kettőcsoportos bölcsödei fejlesztés, bölcsödeépítés Szomódon a régi polgármesteri hivatalnak a helyén. Ez egy óriási beruházás, azt gondolom, hogy az egész település életében 28 bölcsödéskorú gyermeknek az elhelyezését fogja tudni biztosítani ez az épület, amikor elkészül 2022. júliusban, augusztusban. Az idei esztendőre vonatkozóan is vannak tervek, hiszen a polgármesteri hivatal, a művelődési ház és több külterületi útszakasz is korszerűsítésre vár. Ezek mellett az évszakoknak megfelelő kulturális rendezvényekkel is készülnek, a hagyományoknak megfelelően. Nagyon szerencsés helyzetben vagyunk itt Szomódon, hiszen a Kulturális Bizottság, az Önkormányzat Kulturális Bizottsága is nagyon aktív, ugyanúgy, ahogy a művelődési ház vezetése is. Emellett a község életében, a község hagyományainak az életben tartásában, felkutatásában kiemelten fontos szerepet játszik a Szomódi Helytörténeti Egyesület Nemes János vezetésével, illetve a Német Nemzetiségi Önkormányzat is számos olyan rendezvényt szervez, amely a német nemzetiségi hagyományok életben tartásában és megismertetésében segíti a község lakosságát. Borverseny szokott az önkormányzat rendezni márciusban, farsangi bál kerül megrendezésre, pünkösdi hangverseny szokott a Német Nemzetiségi Önkormányzat szervezni. Egyik legfontosabb eseményünk július utolsó hétvégéjén a Szomódi búcsúval egy időben a Szomódi Falu Fesztivál, amely kettőnapos szokott lenni. Remélem, hogy idén mind a falunapot, mind az idősek napját meg tudjuk szervezni, amelyek ugye 2021-ben sajnos nem kerültek megrendezésre. A Soproni Egyetem, a Tatai Önkormányzat és a felsőoktatásban érintett szakemberek egyeztettek a napokban a helyi képzési lehetőségek bővítéséről. A Piarista Rendház épületében 2017 őszén kezdte meg működését a Közösségi Felsőoktatási Képzési Központ. A sikeres együttműködésnek köszönhetően újabb elemmel bővül az oktatási paletta. A tatai felsőoktatás jövőjéről egyeztettek az érintettek a Piarista Rendházban. A jórészt megújult épület együttesben már két évfolyam is diplomát szerzett a Soproni Egyetem Benedek Elek pedagógiai karképzéseinek köszönhetően, melyeket a kezdeti 2017-es induláshoz képest már bővítettek is. Nem csak csecsemő és kisgyermeknevelő, hanem gyógypedagógia szakon is zajlik a helyi oktatás. A hallgatók most először mutatkozhatnak be úgy, hogy megláthatja rektor úr a helyszínt, milyen körülmények között és hogyan tudunk tanítani. Úgy gondolom a legnagyobb értéke az, hogy helyben tanulhatnak az érdeklődők, a fiatalok és a már idősebb korosztályból is, akik diplomát szeretnének szerezni maguknak. A képzések népszerűsége azóta minden évben növekszik. Az igényekre tekintettel a város és az egyetem ismét meghosszabbította azt az együttműködési megállapodást, amelynek köszönhetően már Tata is magasan képzett szakembereket adhat a kisgyermeknevelés számára. A Soproni Egyetem pedagógiai kara több mint 120 éves múltra tekint vissza, és olyan kisgyermeknevelés módszertan, tudást halmoztak fel ez alatt a sok-sok évtized alatt, amire büszkék lehetünk, és úgy hiszem, hogy Magyarország
talán a legkiválóbb, legalábbis mi így hisszük, de minden esetre a legjobbak között szereplők, kisdednevelő, illetve óvodapedagógus neveléstudományi képzési területeken működő intézménye. És hát az, hogy Tatán megjelent, és Tatán itt vagyunk, az egyrészt elhivatottságot jelent, hogy ezt a tudást átadjuk, minél szélesebb körben tudjuk tanítani azokat a fiatalokat, akik erre a csodálatos pályára adják a fejüket, és úgy gondolják, hogy a gyermekeinket, unokáinkat nevelni fogják a jövőben. Az egyetemi végzettség megszerzése újabb lehetőségekkel bővül, a Soproni Egyetem Lámfalusi Sándor közgazdaságtudományi kar képzései is megjelennek a következő tanévtől. Programozással, informatikával és a robotépítés sajátosságaival ismerkedhetnek meg a diákok a Tartosi Általános Iskolában. Tavaly decemberben egy sikeres pályázatnak köszönhetően kapott kölcsön robotépítő eszközöket az intézmény, ezeket egy külön óra keretében használhatják a gyerekek. Január végén indult az a robotkészítő szakkör a Tardosi Általános Iskolában, amelyre még december végén nyert eszközöket az intézmény. Olyan szakmai segédanyagokat, laptopokat és mikrobiteket próbálhatnak ki a gyerekek, amelyet a mindennapos tanórák alkalmával nem tehetnek meg. Két hete indult ez a foglalkozás, egy pályázat keretében ezt erre az időszakra kaptuk kölcsön az eszközöket. Ez 4 darab robotépítő Lego készletet jelent, és ezekhez pedig laptopok, amiről a gyerekek tudják az építési útmutatót nézni, illetve tudják programozni ezeket a robotokat. Vannak meghatározott építési útmutatók, és ehhez projektek, amik egy-egy témát dolgoznak fel, illetve hát a robot működését bemutatják a gyerekeknek. Ezek közül válogatók, és szépen felépítve a programozásnak az alapjait megismerjük így. De tulajdonképpen nem is a robotépítésen van a hangsúly, hanem inkább a programozáson. Először egyszerűbb robotokat nézünk, és akkor egyre bonyolultabb, egyre több érzékelőt, szenzort, motort építünk be a robotokba, és ezeket programozzuk. A szakkört vezető pedagógus szerint a legnehezebb feladat az, hogy a diákok megtanuljanak együtt dolgozni, megosszák egymással az eszközöket. A külön órát péntek délután tartják tanítás után. Két csoportban dolgoznak a gyerekek, alsó és felső tagozatban vegyesen. Általában robotokat építünk, de volt már, hogy applikáción ilyen különféle animációkat csináltunk. Hát egy ilyen emberkét, ami táncol, hogyha különféle színeket lát. A robotkészletek és egy valamilyen okos eszköz, amin tudjuk programozni. Igazából ennyi. Nem olyan nehéz, néha a programozás része az, ami egy kicsit nehezebb, de igazából nagyon kicsik is vannak itt, úgyhogy nagyon érdekelt maga az informatika világa, meg a robotozás, és ez egy különleges dolog, hogy ilyen robotokat építetünk, mert ilyen mondjuk nincs otthon. Minden alkalommal fényképpel és videóval dokumentálják, hogy mit is készítenek a gyerekek a szakkör alkalmával, és ezeket az iskola honlapjára és közösségi oldalára fel is töltik. 6 éve alakult meg a Kadarkölykök színjátszó csoport, amelynek tagjait a térség fiataljai alkotják. A 20-25 főt számláló társaság hetente egyszer szokott próbálni. A vírus miatt összevonták a Környei és a Bokodi csapatot, így egy igazán színes közösség gyűlt össze. A kezdetben még csak mesejátékokat előadó Kadarkölykök színjátszó csoport tagjai időközben felnőttek. Ezért az előadásra kerülő színdarabok műfaja is változik velük együtt. A legújabb produkciójuk róluk és nekik szól. Olyan szituációkat mesél el, amelyekkel a kor tinédzserei leginkább találkozhatnak. 6 éve született meg az ötlet, amikor hazaköltöztem Oroszlányba, hogy szeretnék itt a térségben színjátszó szakkört alakítani. Méghozzá azért, mert amikor én tinédzser voltam, amikor gyerek voltam még, nekem nagyon sokat adott hozzá az életemhez az, hogy egy ilyen helyre járhatok. Úgy gondoltam, hogy a fiataloknak szüksége van erre, és akkor az első színjátszósokkal, az első gólyákkal megalapítottuk ezt a kis színjátszó csoportot. Teljesen vegyes a korosztály, méghozzá azért, mert vannak, akik még akkor első színjátszósokként csatlakoztak a csapathoz, és aztán pedig ugye felnőtt, ahogy a színjátszó csoport is felnőtt, és most van egy ilyen tini szekció. Ezt úgy kell elképzelni, hogy hetente találkozunk, mivel most már hosszú ideje, még a pandémiának megvolt ez a jótékony hatása, hogy sikerült a Környei és a Bokodi csapatot összegyúrni, ezért itt van egy igen erős, egy ilyen 20-25 fő, akik közös csapatként alkotnak, és velük hetente találkozunk. Eléggé nehéz volt összehozni a menetrendet, a próbatervet, de pénteken Bokodon próbálunk,
Szombatonként pedig itt környén próbálunk, és így tudjuk egymáshoz alakítani és úgy leosztani a jelenetpróbákat, hogy mindenkinek jó legyen. Nem volt egyszerű dolga a tagoknak a próbák tekintetében, hiszen a pandémia miatt a személyes találkozásokra nem volt lehetőség. Szerencsére az internet segítségével online térben oldották meg ezt, így alkalmazkodva a helyzethez. Ebben a környezetben született meg az egyik legsikeresebb produkciójuk, amelyet a Költészet napjára készítettek. 6 éve járok ide a színjátszóra, és azóta is imádom csinálni. Régebben is már eléggé érdekelt mindenféle ilyen művészet, ugyanígy a táncolás ilyesmi, és ebből következett nekem, hogy a színjátszás is elkezdett érdekelni, és eddig nem volt itt ilyesmi lehetőség, és ezért úgy döntöttem, hogy beállok a színjátszóra, és azóta is nagyon imádom. Most éppen egy középiskolai darabra készülünk, a koronavírus eléggé megnehezítette a készülődést számunkra, de szerencsére most már egyre jobban tudunk haladni a próbákkal, és remélhetőleg minél hamarabb kész leszünk ezzel a darabbal, hogy bemutassuk a közönségnek. Alsógallára is beköszöntött a farsang, hiszen a József Attila Művelődési Házban télpörgető címmel szerveztek ünnepi programokat. Kézműves foglalkozás, jelmezes felvonulás és a réparetek mogyoró duó várt az érdeklődőket. Az eseményt rajzkiállítás is színesítette. Arcfestés, csillámtetoválás, sok-sok tánc és zene várta a farsangi mulatságra érkező gyerekeket a Tatabányai József Attila Művelődési Házban. A jelmezes felvonuláson túl az Aranykezek szakkör közreműködésével a rajzpályázat eredményhirdetésére is sor került a délután folyamán. Minden évben megrendezzük a farsangi mulatságot a gyerekeknek. Szerencsére úgy hozta a sors, hogy ugye ez meg is valósítható az idén, a Covid nem szólt közbe, úgyhogy nagyon nagy öröm számunkra, hogy hosszú idő után újra gyerekzsivajtól hangos a ház. Úgy tapasztaltuk így előzetesen, hogy nagyon nagy volt az érdeklődés, Alsógallán ugye van óvoda, ott is jelezték szülők, hogy jönnek, illetve a helyiek, de a város más részeiből is érkeznek gyerekek, illetve a művelődési házban működik heti rendszerességgel az Aranykezek kreatív szakkör. Az ott tevékenykető, alkotó gyerekek is vendégeink lesznek ma, de természetesen a móka, zene, tánc sem hiányozhat, mert a gyerekek azt élvezik. Mindig megújuló műsorral várják az érdeklődőket a Réparetek Mogyoró duó tagjai. Így volt ez a mostani farsangi mulatságon is, hiszen bevonva a produkcióba a gyerekeket egy igazán egyedi közösségi élményt nyújtottak. Pontosan 10 évvel ezelőtt alakultunk meg, és azért, mert az én előző formációm széthullott, és én erre születtem, szerettem volna tovább csinálni, és a Dóri pont kapóra jött, mert ő színésznő, és akkor így szerettünk volna együtt egy nagyon különleges gyerekműsort összehozni, ami még nem volt Magyarországon. Amit képviselünk, az a gyerekeknek a fejlődése, a boldogsága, a zene, a vidámság, és mindig az aktuális évszakok vagy ünnepekhez kapcsolódó dallamok. Tehát, hogy ez nagyon fontos számunkra. Most farsangiben lesz, farsangi buli, kimondottan farsangi dalokkal, farsangi játékokkal és tánccal. A páros az egész országban jelen van, de aki szeretné nyomon követni a munkásságukat, megtalálja őket és dalaikat az online platformokon. Tarján község felhívja a lakosság figyelmét az Idézzük meg közösen Tarján régi hangulatát elnevezésű programjára, amelynek segítségével szeretnék a közösség számára megőrizni azt a világot, amelyben felnőttek a szülők és nagyszülők. Várják a régi utcaképeket, középületeket megörökítő fényképeket a kulturkukac.tarjan.hu e-mail címre. Szükség esetén a fotók digitalizációjában is nyújtanak segítséget a szervezők. A beérkezett felvételeket egy kiállítás formájában is bemutatják majd az érdeklődőknek. Sok szeretettel vár minden kedves érdeklődőt a Tatabányai József Attila megyei és városi könyvtár február 19-én szombaton 9 órától egészen délután 5 óráig tartandó Mesekarnevál elnevezésű programjára. A rendezvényen papírszínház, diavetítés és mesedélelőtt várja már az érdeklődőket. A jelmezben érkező gyermekeknek egy kis ajándékkal készülnek. Az esemény a hatályos járványügyi szabályok mellett látogatható. Következzenek péntek esti híreink, még egyszer, röviden. Bölcsödétől az úthálózat korszerűsítéséig tovább fejlődik Szomót község. Jövőre újabb szakaszon szerezhetnek diplomát a tatai felsőoktatás hallgatói.
Robotika szakkör indult Tardoson. Megkezdődtek a személyes próbák a környei színjátszók számára. Zenés interaktív farsangi mulatságot tartottak Tatabányán. Munkatársaim nevében is köszönöm a megtisztelő figyelmüket, Önök február 16-án szerdás Tatatai Körzeti Televízió napi híradóját láthatták. Tartsanak velünk a folytatásban is, hiszen hírszemre műsorunk következik, majd az augusztusi arborétumról készül beszámolónkat láthatják. Én további szép estét kívánok Önöknek, vigyázzanak magukra és egymásra is, a viszontlátásra!